nekem csak annyit lehet látni. Balkezes vagy? Akkor jó, akkor ballal meg megtisztelem. Én ballal nem tudok rögtön. Nem, mert próba. Nekem majd neked is kell mennem. Na jó, majd itt nekem jössz akkor, jó? Nem kell szólni, vedd észre. Ott fogom befejezni a mondatot, hogy jó napot kívánok. Szavolyai Ádám vagyok. Most egy közértező közlemény következik. Sushi Movie. Sushi Movie ajánlásával. Évente több ezer ember hal meg a helytelen átkelés miatt. És most bemutatjuk a helyes, és akkor Páfit nekem jössz. Jó? Akkor nem tudom, vedd észre, hogy fogok elni, hogy többet próbálnak így. Faszom, ki van komolyan? Csinálja a hajász! Nem hiszem el, hallod? Piros van. Jó, legalább majd. Még perc. Nincs fél perc, ez gyors. Jó napot kívánok, Rábai Balázs vagyok, közértemi közlemény következik. A Sushi Movie ajánlásával. Bemutat... Éven... Életben. Évente több ember ember hal. Ne vegyél. Abban mutatjuk a helyes átkelést. Figyeljétek majd a zöld lámpát. Annyi álljál már oda, ahol láttál, tudod, hogy hol láttál? Várjuk a zöldet. Ami nem jó, hogy úgy azt mondom, hogy vége, és akkor gázolják el. Hogy ennyi, érted? Jó, ennyi. Elmondom, ennyi, és akkor elgázolják. Gyerekek, zöld lámpa. Helyes átkelés. Ennyi. Helyes átkelés. És akkor ennyi. Így. Lehet látni, hogy ennyi? A kezedet ne. De. Gyerekek, megy. Helyes átkelés. Ennyi. Mi az, mit nézel? Jó lenne, nem? Mert ott is egy teljekocsi. De akkor tök üres volt az egész, amikor jött a szalapú, ugye? Nem, azt mondtam, voltak. Álljatok be! Állj már be egy Jó, útra. de menjek át újra is. Igen, ugyanúgy csináld. Ugorj el! Vagy nem kell ugranod, csak meg kell állnod. Nem kéne azért, de tényleg, mert az már úgy van, érted? A gyerekek, zöld... Nézzük már meg, mi van vele. Nem jó film. Bassza meg! És pulzusa lehet, hogy meg. Belemászott egy csiga a lábamhoz. Cipőmbe mászott egy csiga, gyerekek. Hát, gezel! Jaj, bocsánat, jaj. Megírtam mindenki, és majd egy akkor is bazd meg, hogy te feküdt, egy százszor elröggetni magad, bazd meg. Tarzolj vissza, bazd meg! Ja, harap rá az ingyedre, hogy csinálja Az fáj, hülye vagy, akkor még jobban rögök. Hát bazd meg, ezt beszaránk, oda itt módosan. Jó van, Matyi. Arra nem volt szó, hogy itt lesz az anya állam. Akkor ne érj hozzá. Persze, hogy megáll A csuklómat nézd meg, a kezemet, na, pofám. De hogy így izér is pulzusa le. De itt ide nyújj, mert itt van a Hagyj! Tök mindegy, az a kamerán nem nagyon fog látszani. Na mindegy. Nincs pulzusa, lehet, hogy meghalt van, de a telefon. Nincs. Nálam sincs jó, akkor keresünk valakit. Én addig Meghalok. Addig felvesszük. Az jó lesz, a háromszor halott meg? Kérdeljél már a... Jó van, azt vágod, de hagyj bízzak már, baj, hogy így hanem. Na gyerünk, na gyere vissza karcsú. Nehogy elkezdjük. Kicsit távolabb, még jót. Jól nézek ki meg akkor? Hangosan majd. Mini, egy 5000-es.
azt tapasztalni, hogy szerencsés vagyok. Mi van veled? Egy 5000-es. De aztán a végén is volt, az aztán felveszi. Igen, amikor jön az írás. Az akkor, amikor kiírja az ilyen cuccot. Nem, aki mozik. Jaj! Vélek a cuccot. Bad boy. When they come for you, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you? When you were 8 and you had bad traits, you go to school and learn the golden rule. So why are you acting like a bloody fool? If you get hot, then you must admit